Szevasztok, én Vidör vagyok, és most megint elhoztam nektek néhány buszt. Valamelyiket átépítettem egy kicsit, valamelyiket most építettem. De most nagyon beindult a buszépítés, főleg a távolsági buszok terén. Úgyhogy most elég sok érdekes dolgot fogok nektek bemutatni. Az elsőt már láthattátok korábban, a FK 791-es MAN SU363. Rajta annyi változás van, hogy itt az elején is raktam csíkokat, meg rájöttem, hogy ebbe az új frissítésben már lehet úgy lerakni széket, amit eddig csak csapágyas módszerrel lehetett megoldani, de most már így is simán lehet, hogy szembe egymással. Nem kell csapágyhoz kötni a dolgokat, úgyhogy meg tudtam csinálni, hogy ilyen ferde csíkjai legyenek az elején, illetve az oldalán is. Ezt majd megmutatom zárt ajtókkal. A hátára is megcsináltam a csíkokat, ez így néz ki. Másik oldalán meg így. És akkor ezen az oldalán pedig itt ugye lássátok, hogy itt egész blokk van, tehát itt nem ilyen ferdett cucc van. Ez azért, mert ugye az ajtóhoz nem tudnám úgy hozzákötni a helyszét. Ezt a ledge blokkot. Úgyhogy rajta ennyi változás történt. Egyébként az direkt van, hogy ez az egy kerekebb vörös, mert ezen volt dísztárcsa, a többi meg nem. A következő ez a MAN SL283-as borsodvonálos festés. Őt az előzőből építettem át, illetve az előzőnél nem mutattam, de láthattátok, hogy besüllyesztettem a lámpáit, üveget raktam, meg ilyen itt lekerekítettem. Szóval ő így néz ki előről. Ilyen az oldala, ő is magas padlós, nyilván. És lássátok, itt a borsodvonal logónál is megcsináltam, hogy ilyen szép ferde legyen a széle. Ezt más buszaimnál is elkezdtem megcsinálni. Eleinte még ilyen vas vedsekkel csináltam, aztán utána ezzel csináltam, ezzel a lépcső sarokelemmel. Később majd olyat is fogtok látni. Ő így néz ki hátulról. Neki is van kipufogója, meg fent táblatartó. Akar az venni, gondolom. Illetve hát fényújságot lehet oda beépíteni, hogyha úgy van. Tehát a borsodos buszokban nem így volt ilyen. Ilyen a másik oldala, és megfigyelhető újfajta BB logó. Illetve egy jó nagy ablakjai vannak. És hogyha bemegyünk, akkor így néz ki belülről a busz. Itt van kapaszkodó, ülések, belső világítás is van benne, illetve itt a hátsó ajtón mind a két oldalon van leszállásjelző. Mindegyikkel lehet kapcsolni. Mind a két oldal. Ugye ezt nyomom meg, akkor is felkapcsolni. XOR-es. Itt van a busznak a vége, ugye itt a motortér, kakaslő. Meg ugye ebben van babakocsi tároló is, meg hát az előzőben is volt. Ebben is van. Ez is automata üzés.
ajtózáró csengős. Lehetett hallani. Szerintem. Ilyen, hogyha bezárom az ajtát, így néz ki. Nyilván lehet dudálni, meg lámpákat kapcsolni. Van benne tolatópittyegés is. Akkor a belső világítás, meg ködlámpa. Ezt ennyi van benne. Nyilván lehet vele menni. Illetve ebből csináltam egy fehér volános festésűt is. Ez pedig ez a kígyó akar lenni a Volánbusznak a jele, az új logója, ugye. Van ez a vonal, és akkor ide lenne írva alá, hogy Volánbusz. Hát mondjuk már nem annyira új, 2019-es. Ez pedig így néz ki. És ebben nincs babakocsi tároló, illetve vörösek a kapaszkodók. De ugyanúgy itt van ez a két gombos leszállásjelző. Ugyanezt tudja, hogy a másik egy. Ezt nem mutattam, de lássátok, hogy van ebbe is index visszajelző. Már most majd az Icaruszon kívül mindegyikben. De szomba van. Következő EMN 901-es. Ez ugye egy Icarus C56.42-es. Ilyen az eleje. Egyébként itt direkt sárga, tehát nem kéne végig szürke legyen, ezt néztem is, hogy mi van így, mert hogy ugye itt van egy illesztés, tehát itt van egy fogantyú, azt így fel lehet nyitni, és akkor azon kívül itt az index lámpánál sárga, ez a mélyedés, belül meg szürke, tehát szerintem itt gondolom, hogy összetörték az elejét, azt, vagy valami történt ezzel a felhajtható résszel, ládaajtóban, nem tudom, ez mennyire nevezhető annak, azt akkor ki lett cserélve, mert hogy ez ilyen színű. Ez fehér rendszámos, van felső táblatartója is, de nyilván itt van alul a tábla, mert abban nem fér bele, meg hogyha beleférne se, mindig odarakták való életbe. Ilyen az oldala, ezen is az új Borsod logó van, ezen már ezekkel a sarok elemekkel megcsinálva. Ezen fekete gumidíszléc van, meg az ablakjain is olyan szép van, sín, fekete. Ilyen a háta. Másik oldala meg ilyen. Hát a belseje az így néz ki, majdnem ugyanolyan, mint a DOD 974-es, csak itt szürke ez a függöny, meg itt hátul nincs végig kapaszkodó, csak eddig van. De ugyanúgy van benne babakocsi tároló is, meg ezen van légkondi is.
Egyébként ugyanazt tudja, mint a 256-os Icarus, de miért nem mutatná be? Lehet vele tudálni, ajtókat zárni, bezárt ajtókkal így néz ki, lámpákat kapcsolni, elő is, hátul is, tolató pittyegés is van. Ja, és van benne izé is. Rendszámtábla világítja. Ja, nincs. Basszus, ezt elfelejtettem. Jó, majd megcsinálom akkor. Ajtózáró csengő van. Akkor belső világítás. És ködlátom. Ez volt a IMN 901. Következő az a GXD 325. Őt csak kívülről mutatom meg, mert ugyanolyan, mint a másik. Ilyen az eleje, teljesen sárga, még a rendszáma is sárga, de cserébe az ajtaja meg fehér, meg ezen már új borsod vonalagó van. Így néz ki oldalról. Hátulról ezen sincs izé, rendszámtábla világítás, mindegy, majd megcsinálom. Ilyen a másik oldala. És ilyen, hogyha bezárva az ajtaját. Ebben ugye nincs felső táblatartó, csak alul. Meg ennek még ez a régi 200-as Icarusból való kapaszkodó van itt hátul. Hátul. Következő, azaz, egyébként azt nézegetem, ilyenkor van egy lista, amit összeírtam, hogy melyik buszokat kell bemutatni, mert egész sok van. Nem tudtam megjegyezni, azért is nem akartam kipakolni, elaggítsan itt. Szóval a következő ez az E95-ös Icarus, ilyen az eleje, így néz ki. Nyilván ez is borsodvonalos, mint minden más. Jön az oldala. Ez az oldala. Van ezen is légkondi. Jön a hátulja. A másik oldala, ugye ezen is ilyen ferdett síkok vannak. Ez a recés, hanem ilyen tényleg ferde. A beltere az így néz ki. Kapaszkodója nem nagyon van, meg belső világítása, mert nem fért el. De legalább tele van üléssel. Kakasülő is, belső fal. Ugye van csomagtartó póc. Van benne belső nézés, index visszajelző. Tuda is van benne. Ajtaját bezárom, akkor így néz ki. Tudom lámpát kapcsolni. Tolató, lámpánk is van, tolatóra török is van. Ködlámpánk is van. És igen, ennyi lehetőség van benne. Meg nyilván lehet vele menni. Meg kanyarogni, meg ilyeneket csinálni. Akkor, hogyha kanyarodok, akkor villog belőle. Következő a FLR 810-es Volvo Irizar Intercenturi típusú távolsági autóbusz. Ilyen az eleje, ennek van antennája is, meg ilyen jó púpos, ilyen görbe az eleje, érted?
oldala, ilyen jó nagy borsod volán logó van rajta, illetve itt megcsináltam, hogy ilyen ferde legyen az ablak, az ajtón is, meg az ablakon is, vagy hát itt náluk plusz oldalán is. Ilyen a háta, tele van lámpákkal, egyébként ez ilyen való életben is, hogyha nem hiszed el, nyugodtan nézd meg, ez így néz ki. Ez a sárga négyzet, ez a szemegységjelző akar lenni. Ez pedig a másik oldala. És ilyen jó smooth ablakja. A belseje ez így néz ki, hogy van táblánk, van egy ilyen pénztárgépünk, meg van egy tekercs WC papírunk, oké. Egyébként ez tényleg benne van, tehát néztem belső képeket ilyen Eraser Intercentury-ról, és tényleg volt benne itt egy tekercs WC papír, gondolom azért, hogyha a sofőrre rájön a barna maci, akkor el tudjon szaladni a WC-ről, ki tudja törölni a seggét. Én minden esetre nem nagyon láttam mások busznál, mert valahol a sofőr alatt, de az éjjel. De mindegy, ezen itt van. Van nekünk egy ilyen szekrényünk, meg poroltó palackunk, és ilyen a beltere. Van egy korlátunk, tele van ülésekkel, akkor van belső világítás, meg van csomagtartópolc, azon kevés távolsági buszaim közé tartozik, amiben mind a kettő megtalálható. Ilyen a háta a busznak, ugye nyilván ebbe is van ez a kakaslő, meg felejtettem lefesteni az ablakot, ezt megjavítom. És hát a kilátás az nem olyan rossz végül is. Szélvédő. Elég nagy szélvédőnk van mondjuk. Tudok dudálni, meg a ajtókat bezárni, és így néz ki az ajtós oldala. Csukott ajtókkal, akkor van lámpánk, lássátok, hogy hátul is világít, megnézitek, illetve ha megnyomom a 4-est, akkor van tolatólámpa, világít a tolatólámpa, meg pittyeg a tolatóra, de a 5-ös az azt hiszem igen, az a belső világítás, 6-os pedig nincs 6-os, mert nincs benne ködlámpa. Mégpedig azért nincs ködlámpa, mert amúgy lenne, csak olyan picike, hogy nem nagyon tudtam hova rakni, mert hogy itt lenne benne ebbe a ferdecukba, meg még ilyen kis picike is, tehát nagyon picike ködlámpa van benne, úgyhogy úgy döntötte, hogy inkább nem rakom oda. Mondjuk amúgy ezt még meg lehetne csinálni. Bár mondjuk emiatt a fekete ferdeizén, de hogy ilyen ferde legyen a széle, itt meg lehetne csinálni, itt meg nem. De itt majd lehet, hogy megcsinálom. A következő, az a FLR 813-as, ez ugyanolyan Volvo Eraser Intercentury, csak már másabb a festése, ugye ennek meg sárga rendszámjál, az másik is az volt, hogy ez ilyen zöldcsíkos festés, inkább másik oda tudom, ez így néz ki. Ezzel meg van csinálva rendesen az ablak. Ilyen a hátulja, és ilyen a másik oldala. Bezárom az ajtaját, akkor pedig ilyen belsejét ezt nem mutatom meg, mert ugyanolyan, mint a másiknak. Semmi eltérés sincs, úgyhogy szerintem menjünk tovább.
következő a Scania Touring Tiger, amit már egy Higer, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni. Tehát mindegy, amit már korábban megépítettem, nem tudom, hogy mutattam egy videóba, lehet, hogy mutattam, de most átépítettem, most így néz ki. Hát igen, itt kihasználtam az új frissítés adta lehetőségeket, tehát lássátok, hogy nagyon belementem itt a részletekbe a lámpáját, és úgy alakítottam ki, hogy minél jobban hasonlítson az igazi busznak a lámpájára. Így néz ki az oldala. Itt is megfigyelhető ez a ferde design, meg itt az ajtónál is, illetve itt hátul is, és a hátsó lámpáknál is. Így néz ki a háta. Hát itt is a hátsó ablaknál is, meg a szénél is sokat kilógtam, ez nem kilógni, nem nagyon kilógtam, de sokat szórakoztam ezzel a lámpánál is, illetve ilyen a másik oldala. Igen, tudom, hogy ez ilyen egyenes ferde lenne, de így jön ki a játékból, hogy ilyen éves messzicsit. A belseje az így néz ki, van nekünk lépcsővilágításunk is. Ezt is megcsináltam. Meg itt is van. Van a sofőrülés. Plexi, meg egy műanyag tábla van itt, meg van benne rádió is. A belseje az így néz ki, van csomagtartó polc, vannak ülések, itt van a WC, erre is raktam ajtót, először régen nem volt ajtó ezen, meg van lépcsővilágítás ugyanúgy, és ha beülök a WC-re, akkor nem tudom zárni az ajtót. Ha ki akarok jönni, akkor meg nyomok egy space-t, azt belebagolok a tetejébe, azt így kitopászni a blokkon keresztül. Nagyjából, mint való életben, biztos való életben, nem tudom, én még nem voltam 20 WC-n való életben, de hogyha valaki volt, akkor mondja meg, hogy ez a való életben is így működik-e. Hogyha kijössz a WC-ről, akkor átmászol a budinak a tetején. Na mindegy. Így néz ki a háta. Mondjuk itt való életben lehet, hogy szokott lenni egy függöny, nem? De még be is férne egy függöny. Na majd lehet, hogy megcsinálom. Nem tudom, hogy tényleg szokott-e lenni, de úgy rémlik, hogy szokott. Olyan, hogy van egy függöny. Na mindegy. Majd meglátom, hogy megcsinálom. Mert mondjuk itt is szokott lenni, azokat megcsinálom. De mindegy. Le van sötétítve, hogy az ablakja. Nyilván mindegyiknek működik a izéje. Ez a utca tetején, napfényvetőnek hívnak. És nézzük meg, mit tudunk vele kezdeni. Tudunk vele dudálni. Ajtókat bezárni. Kettessel akkor így nézünk ki. Bezárt ajtókkal. Lámpát felkapcsolom, akkor így néz ki. Megnézzük hátulról is, hogy milyen. Hát nem sok látszik belőle. Inkább a felső helyzetjelző jobban látszik, mint az alsó. Illetve azt arra is felhívom a figyelmedet, hogyha bezárom az ajtót, akkor kialszik a lépcsővilágítást, tehát nem világít folyamatosan, csak akkor, ha nyitva van az ajtó. Nyilván tudunk tolató radarozni, akkor van fényújság is, ami hát igen, ilyen Scaniás, szépen végig mennek a ledek, és hogyha kikapcsolom, lássátok, most kikapcsoltam,
még mindig mennek a ledek, ez végig megy. Majd megmutatom ezt is, hogy csináltam meg. Akkor igen. Van ködlámpánk is. Illetve a 7-es az meg a rádió. Ez most nem. Ha megnézzük, akkor itt az 5-ös, az bele van kötve ide. És akkor itt ilyen logic gate-ek vannak sorba kötve, és azok vannak belehúzogatva a lámpákba. Tehát ugye 5 lámpa van, C5 ilyen cucc van, és akkor minden időzítő 40 tikkesre fel van húzva. Ezt akkor sorba. Tehát ugye ez a logic gate megkapja a jelet, akkor ez adja ennek, és meg a lámpának. És akkor felkapcsol a lámpa, utána ez az időzítő számol, utána adja tovább a jelet ennek a logic gate-nek, ami felkapcsolja a következő lámpát, és szól ennek jelet, vagy hát jelet ad az időzítőnek, ami megint számol, majd 40 tick múlva, 2 másodperc múlva jelet küld ennek a logic gate-nek, ami felkapcsolja a következőt, és ez így megy tovább. A végéig. Nem tudom ezt. Nem tudom, ha bekapcsolom, akkor esetleg meg tudom mutatni, hogy végig számol. És akkor mindig, ahogy leszámol egy időzítő, akkor kapcsol be egy lámpa, és a végén, amikor végig megy mindegyik, elkezdenek visszaérni, akkor látsátok, hogy elalszanak a logic gate-ek, és ezt láttátok. Úgyhogy akkor szépen lekapcsolnak a lámpát. Ezek ugye a logic gate-ek vannak hozzákötve a lámpákhoz. És ezt így csináltam meg. Ezek meg nyilván sima a logic gate-ek, nem kell állítani. Meg a lámpa is csak úgy van, hogy ez a lépcsővilágítás csak úgy van megcsinálva, hogy van egy NAND logic gate, az bele van kötve a 2-esbe, és akkor az ugye alapból világít, mivel NAND. De hogyha megnyomom a 2-est, akkor kialszanak. Látod, hogy megpróbálok belemenni. Ahogy látod, hogy világít, megnyomom a 2-est, és kialszik a logic gate, és meg a lámpák is. Ez volt a szkála. Na, akkor most jöjjenek az Icarus, jöjjenek a vágóvár Icarusok, 200-as Icarusok. Kezdjük a GK0595-tel, ami egy jó kis 4 körlámpás, borsodvonácsíkos gép. Ilyen az eleje. Az oldala. A hátulja, ezen is van üzemegységjelző, és a másik oldala. A Scania-ra nem raktam, de azon szerintem amúgy fehér volt. A belseje, ilyen kis egyszerű, plexi van, meg poroltó ebbe is van nyilván, akkor ezért a csomagtartó polc ülések végig, van leszállásjelző, meg nyilván elől is van benne leszállásjelző, napfénytető a 3, megint, hogyha kívülről megnézzük, a tetején van légkondi is. Van benne duda, ajtók, bezárom az ajtaját, akkor így néz ki. Van lámpa, elő-hátul,
tolatópittyegés, radar, akkor felső világítás, szétköt lámpa, igen, nyilván ez is nem indexel menni ez alatt, és akkor nem látszik a légkondis a tetején, a légkondisok. Következő az fehér, JOB 696-os, ez is 4 körlámpás, de ez fehér színű, fehér rendszámmal, így néz ki. Ez egy új logós, hátulja, és ilyen másik oldala. Hát a belsője az nyilván ugyanolyan, mint a másiknak. Bezárom az ajtaját, akkor megint néz ki. És nem amúgy jól néz ki, csíkosan is, meg fehéren is ugyanannyira. Úgy a 250-es Icarus. Ez amúgy nem mondtam a típusát, de 250.64 mondjuk oda van írva. És az utolsó az EZ261. Ez igazából ugyanolyan, mint a másik, csak ez 2 körlámpás. Ezt megmutatom körbe, csak így. Az egyikben különbözik, hogy ez 2 körlámpás, meg barna hűtőtakarós. Akkor most a sok busz után jöjjön egy miskolci, a DOM 110. Ez a, hát elég Borsodban elég híres sárga 250-es, tehát ez sima sárga, ilyen sárga, így néz ki az eleje, pont olyan 260-as Icarusnak, de látod, hogy ez 250-es, ilyen az oldala, a hátulja, és a másik oldala. Van rajta légkondi, ugyanúgy. A többi beltere az ugyanolyan, mint a többinek. Ugyanazt is tudja, csak ez sárga. Illetve van még egy 250-esem, ami pedig volános festésű, ez a CA219-es. Ennek ilyen az eleje, ez is 4 körlámpás. Ilyen az oldala. Ezen már másabb a légkondi. Illetve hát tudom, hogy ez ilyen össze-vissza áll, ez a logó, ez a csík, de hát a lyukat felül még jó. Itt alul egy katyvasz az egész a díszléc miatt. Hát ilyen rosszkor van, rossz helyen. De hogyha nem lenne itt a díszléc, akkor amúgy tök jó kijönne. Sajnos itt van, amúgy meg elfelejtettem megcsinálni végül a díszléc. Akkor teszem. Ilyen a háta. Ilyen a háta. És ilyen a másik oldala. Hát a belső az ugyanolyan, mint a többinek. Bezárom az ajtaját, akkor meg így néz ki.
Jó. És ha minden igaz, akkor igen, még egy darab busz van hátra, ami nem helyközi, nem is távolsági, hanem egy helyi buszt még hagytam a végére, mégpedig a JAV 728-as, ami régen Szegeden járt, már most egy pár éve úszni. Volt róla, vagy a videóban már láthattátok, az ilyen slideshow-s videóban, a való életben, hogy nézett ki, illetve megépítettem Scrapnálnikba is korábban, azt is bemutattam, viszont most ezt is átépítettem, ilyen az eleje, itt le van kerekítve az oldala, és van ez a jó kis háromszögezés, illetve a Volvo logó is meg lett fordítva, hogy jó irányba álljon. Ilyen az oldala. Hát igen, kicsit ütött kopott, kicsit meg van kopva, itt meg van égve. Ez úgy ilyen a való életben is, tehát itt meg van égve. Igen, így. De egyébként ezt az alapján építettem, hogy nemrég utaztam vele, és nem tudtam, hogy ilyen rozsdásra akaszni, ezt csak én raktam így ide. Mert szerintem egy kicsit dob rajta azért. Itt megcsináltam, hogy ilyen ferde legyen az ablakja. És ilyen a hátba. Erről már nem hagytam le a rendszámtábla világítást. Másik oldal az így néz ki. Itt is ilyen jó kis ferde. Háromszöges megoldás. Vonállogó is van. Kis rozsdafolt is van rajta. A belseje így néz ki. Van pénztárgépnek. Van egy foroltópalack eldugva. És hát a belseje az így néz ki. Itt lóg az egyik takarólemez, vagy ilyen burkolatlemez. Ez ilyen a való életben is. Mondom, ezen nemrég mentem egy kört. Van hát a második ajtó, izé, babakocsi tároló, és akkor a vége a busznak. Hátulja. Ilyen szürke ülések vannak, hát itt a való életben csak az ülőlap szürke, a háta az kék, a háttámla. És akkor én ezen az ülésen ültem, mikor mentem ezen a busszal, és szépen kifordult velem az ülés. Tehát kijött a helyéről, azt így fordultam kifele az ablak felé. És ezt nyilván nem tudom. Ezért nyilván nem csináltam meg, hogy kiforduljon vele az ülés, de az elég érdekes volt, meg már most nem is fordul ki, mert visszatettük a helyére. Visszatömtöttem, visszanyomtam a helyére. Hát gondolom, hogy nem ért sokat, ugyanúgy kijött, de mindegy. Lehet vele dudálni. Ajtaját bezárom, akkor így néz ki. Lámpáját felkapcsolom, akkor így néz ki. Van benne tolatóradar, illetve fényújság. Belső világítás, ez is így össze-vissza van a való életbe is. Illetve ködlámpa. Ja, illetve automata izében ebbe is. Csengő. Jó. Akkor ez a videó ennyi volt, hogyha tetszettek a buszok, akkor nyomjatok rá lájkot, de hamarosan jövök még több géppel, úgyhogy akkor
majd lesz E94-es, majd építek E94-es Ikaruszt is következő videóra. Úgyhogy már lehet, hogy ez utánira, meglássuk. Szóval iratkozzál fel, meg nyomjál lájkot a videóra, illetve írjál kommentet, írd meg kommentbe. Írhatsz ötleteket is, esetleg, hogyha valami még ötleted van a buszokkal kapcsolatban, hogy mit lehetne még hozzáadni, még tudnál feldobni, vagy milyen buszt szeretnél látni a következő részben, azt is megírhatod nyugodtan, azt akkor lehet, hogy megcsinálom, úgyhogy, vagy esetleg, hát igen, buszt írjatok, mert mostanában buszokat építek, mostanában ahhoz van kedvem, azt szeretem, úgyhogy mostanában nem, majd a vonatok meg a villamosok, rájuk egy kicsit várni kell, ők meg később. Úgyhogy ez a videó ennyi volt, szevasztok!